Még mindig ez, tehát a kertünk tűnik a legmenőbb helyszínnek, még ez önmagában is nagyon sokat elárul az elmúlt időszakról, mert Richardom szemében már gyilkos tüzet láttam felvillanni, ahogy elképzeli szerintem, hogy miközben József Attilát idézi, hogy valami nagy-nagy tüzet kéne rakni, hogy melegednének az emberek, az összes parfümömet kidobja, felgyújta, persze pusztán szakrális célzattal. Kukucs! Sziasztok! Hops! Most éppen vidám hobbi kertésznek öltöztem, ahogy ígértem, újra itt vagyok. Esélyetek sincs, hogy megúsztatok, és hát persze természetesen ismét itt csücsülök a kertben, hol máshol. Tudom, hogy menő, hogyha az ember menő helyszíneken forgat videót. Amikor nagyjából azzal telnek a napjaim, hogy talpig maszkban ingázok a házunk és a munkahelyem között, néha közbeiktatva természetesen az édesanyámat, aki hála az Istennek jól van, tele van energiával, és akit nagyon-nagyon imádok. Még mindig ez, tehát a kertünk tűnik a legmenőbb helyszínnek, még ez önmagában is nagyon sokat elárul az elmúlt időszakról. Mondjuk én szeretek itt, imádok a szabad levegőn lenni, és hogyha csak tehetem, itt tanyázok. Hogyha követtek az ilyen-olyan közösségi oldalakon, még ismerős is lehet nektek ez a hely. Ugyebár a nevezetes kertünk, ahol már eddig is teljesen indokolatlan mennyiségben készültek például a Magam sem tudom, mit csinálok a kertben, a Kertes macskás napsütéses és a méltán népszerű Hátsó kerti divat show forever névre keresztelt fotós videós őrületek. Persze ezt sem ússzátok meg, nem úszhatjátok meg a jövőben sem, főleg, hogyha bekövettek. Na jó. Amíg sikerül összekuporgatni Rézike, Bukfenc és a többi kis szőrös bandita gázsjára valót, addig marad ez a szuper kis helyszín. Abból főzünk, amink van, ez van gyerekek, és továbbra is főszereplők lesznek a fáink, a bokraink, a kert fűcsomói, sőt, talán még Zakariás a polip is. Na jó, a közösségi oldalakat és a kertet azt hiszem, hogy most már túl is beszéltük. Az előző alkalommal szó esett a COVID-19 egyik mellékhatásaként megjelenő íz- és vagy szaglás elvesztéséről, az ebből fakadó, szigorúan tudományos céllal elkövetett parfümszaglászásról és az én drága férjemre rákényszerített parfümtesztelésről is. És ha már az előző videómról esett szó, eleget kell tennem egy hivatalos kötelezettségemnek. Kedves nézőink, most megszakítjuk adásunkat, rendkívüli híreink következnek. A Macskák Országos Szak- és Szakszervezete egy közleményben, kedves nézőnk Juki kisasszony pedig felháborodott hangvételű levelében fejezték ki tiltakozásokat Madár Veronika művészkedő nő legutóbbi videós szösszenete miatt, amelyben a macskákat negatív színben feltüntető, szavaikat nem megfelelően tolmácsoló képsorokat tett közzé. A művészkedő nő ezúton kér elnézést az érintettektől, és most a visszajelzések szerint esetenként félreérthető, a macska társadalom köztiszteletben álló tagjainak szájába adott macska magyar fordítások helyesbítése következik. A jódos mellékzöngéjű parfümöm az kiverte nála a biztosítékot, nem csodálom, de a kávés tubarózsás, egy parfümszakértő, de a kávés tubarózsás illattól kissé megnyugodott, relaxált lett. A jódos mellékzöngéjű parfümöm az kiverte nála a biztosítékot, nem csodálom, de a kávés tubarózsás, egy parfümszakértő, de a kávés tubarózsás illattól kissé megnyugodott, relaxált lett, hogy édes jó Istenem. Mondjuk, hogy tömören és velősen szokott fogalmazni, hogy egy férfi az édes jó Istenem. Mondjuk, hogy tömören és velősen szokott fogalmazni, hogy egy férfihez illik. Des yeux qui font baisser les miens, un rire qui se perd sur sa bouche. Voilà le contre-sens. Des yeux qui font baisser les miens, un rire qui se perd sur sa bouche. Voilà le contre-sens. Beleszippantok, már alig vártam. Vaníliás, keleties, barackos, fahéjas mámor. Ettől is mindig mosolyogni támad kedvem, szerintem Bukfencnek is ízlik. Bármelyik évszakban szívesen viselem, mondjuk azt mondják, hogy inkább a télhez passzol, de engem ez nem érdekel, különösképpen.
beleszippantok, már alig vártam. Vaníliás, keleties, barackos, fahéjas mámor. Ettől is mindig mosolyogni támad kedvem, szerintem bukfencnek is ízlik. Bármelyik évszakban szívesen viselem, mondjuk azt mondják, hogy inkább a télhez passzol, de engem ez nem érdekel különösképpen. Köszönjük szépen a figyelmüket! Na jó, remélem, hogy ezzel a helyreigazítással és a peren kívüli megegyezésben megállapított egyáltalán nem elenyésző mennyiségű jutalomfalattal sikerült helyreállítani a békét. Ennyike. Az előbbi COVID-19 témára visszakanyarodva, bár a szakemberek többször is felhívták arra a figyelmet, hogy a gyors tesztek nem kifejezetten alkalmasak arra, hogy az oltás után ellenőrizzük, termelődik-e a szervezetünkben antitest vagy ellenanyag, hát én természetesen nem bírtam a kíváncsiságommal és magammal, és addig terrorizáltam Richardot, amíg hajlandó volt megcsinálni nekem egy vércseppes tesztet, meg is mutatom, ez a kis nyavajás az, íme. Nem vagyok szakember, de a teszt tájékoztatóját természetesen alaposan elolvastam. Na most, ennél a típusnál a teszteléskor 1, 2 vagy 3 csík jelenhet meg. A kontrollcsíkon kívül a másik 2-ből az egyik csík megjelenése nagyjából a betegség aktív fázisát jelenti, a másik pedig egy lezajlott fertőzés utáni gyógyulási állapotot, ahol már termelődnek az antitestek. Meglepetésemre nekem az IgG-nél megjelent egy halvány, de azért jól látható vonal, ami alapján arra következtetek, hogy megindult az antitestek termelődése a szervezetemben, úgyhogy tényleg hurrá, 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 ennek nagyon örülök. Az előbbieket csak kis érdekes kísérletnek szántam. Feltételezem, hogy így 3 héttel az oltásom után ez jót jelent, és annak a jele, hogy működik a dolog, de persze akkor sem estem voltam kétségbe, hogyha semmit nem mutatott volna ki a teszt, mert nyilván nem ez a helyes módja a védettség ellenőrzésének, de én tényleg nem bírtam a kíváncsiságommal. A védettség kialakulását inkább erre szakosodott laboratóriumokban ellenőriztessétek. Az a tuti, nem pedig az itthoni próbálkozás, barkácsolás. Na jó, a sok csapongás után végre, rátérhetünk mire a parfümökre. Ugye a parfüm bolondériám minden videós szösszenetemben visszaköszönt eddig, és a jelek szerint ez ma sem lesz másként. Gyerekkori élmények miatt lettem megszállott illatvadász. Engem tényleg mindig elbűvölt egy-egy parfüm illata, vagy éppen a viselőjük személyisége. Majd a kezdetekről is mesélek nektek talán egyszer legközelebb. Egy parfümmel vagy egy illattal nagyon sok dolgot ki tudunk fejezni, akár saját magunkról, de befolyásolhatjuk vele a hangulatunkat, és a környezetünkre is komoly hatással lehetünk. Egész fiatal koromban, maximum 2 évvel ezelőtt ugyebár, a férjem már köhögő romot kap, én is hajlamos voltam felülni a különböző divathullámoknak, de aztán egyre többet olvasgattam a parfümök történetéről, a divatházakról, vagy éppen arról, hogy egy-egy parfüm mögött milyen híres parfümzseni rejtőzik, és rájöttem arra, hogy minden illatnak saját karaktere van, és egyáltalán nem biztos, hogy mindenkinek minden illat ugyanolyan jól áll. Ráadásul ugyanaz az illat mindenkinél egy kicsit máshogy jön át. Az öltözködésben, a sminkben és a frizurában is mindig arra törekedtem, hogy a saját személyiségemet tükrözzem, és ugyanígy a parfümök kiválasztásában is ez lett a legfőbb szempontom. Én mindig kerestem az újat, az izgalmasat, a különlegeset, és olykor a kicsit furát is. Lehet, hogy csak tudat alatt, de nekem sosem tetszett igazán az, ami éppen nagyon divatos vagy top trendi volt, és ezzel most is nagyjából így vagyok, de ez nem azt jelenti, hogy nincsenek olyan illataim, amelyeket sokan mások is szívesen használnak. A parfümök gyűjtése, igen, ez is fontos. Ez összetett dolog. Nekem a gyűjtés nem azt jelenti, hogy egy talicska pénzzel be kell sétálni egy drága parfümériába, és mindent össze kell vásárolni, mert ez csak pénzkérdése lenne. Mivel nekem sem volt soha olyan nagyon nagy méretű talicskám, a parfümgyűjtés számomra inkább egy szenvedély. Folyamatosan olvasgatok, mik voltak azok a mérföldkövek a parfümök történetében, amelyek meghatároztak egy korszakot, próbálgatok, cserélgetek, különböző illatokat tanulmányozok, és az így összecsipegetett információk alapján találom ki, hogy a gyűjteményemben éppen aktuálisan milyen darabok kapjanak szerepet. Ez tényleg egyfajta bolondéria nálam, ami már hosszú évek óta tart, és a jelek szerint egyáltalán nincs lecsengőben. Az illatokban rejlő varázslatot amúgy már az ősember is megismerte, amikor rájött arra, hogy különféle növények, egyes fák gyökerei vagy a kérgük kellemesebb élmény nyújtanak az orrnak. Később a vallások kialakulása is komoly szerepet játszott a parfümök történetében. Gyakran védő és gyógyító erőt is tulajdonítottak a legkülönlegesebb illatoknak.
Az emberek úgy hitték, hogy a különféle növények elégetésével a felszálló, illatos füst tulajdonképpen az imáik meghallgatásának a záloga lesz. De ezt az égetés témát azt hiszem, hogy nem feszegettem nagyon tovább, mert Richardom szemében már gyilkos tüzet láttam felvillanni, ahogy elképzeli szerintem, hogy miközben József Attilát idézi, hogy valami nagy-nagy tüzet kéne rakni, hogy melegednének az emberek, az összes parfümömet kidobja, felgyújtja, persze pusztán szakrális célzattal. Na most, a még ébren lévő kedves nézőimmel szólok, ennél hosszasabban nem térek ki a parfümök általános történetére, se az illatcsaládokra, se a különböző kategóriákra, de nagyon úgy tűnik, hogy lesz még erről szó a későbbiekben. Mivel le se tagadhatnám, hogy nagyon szeretem az állatokat, és persze macskabolond is vagyok, elgondolkoztam, hogy mik lehetnek azok az illatok vagy illatjegyek a parfümökben, amiktől például az én rézikém is hidegrázást kap, hogy ne csináljam ki szegényt, amikor itthon tesztelgetek. Persze a gyakorlatban a férjem hamarabb beszokta dobni a törölközőt, mint rézike, de lehet, hogy utóbbi csak plusz jutalomfalatokra áhítozik, ezért tűr olyan kitartóan, ezt nem tudom, de majd kiderítem. A minap olvastam megint egy érdekes cikket, amelyben pont ezzel a cicafrász illatokkal foglalkoztak, és ezeket gyűjtötték össze. A macskáknak sok kutatás szerint talán még egyes kutyafajtáknál is kifinomultabb a szaglásuk. És én ledöbbentem, hogy ez mennyire igaz, mert például a citrusfélék illatától az összes dorombológépen menekült. De mondjuk a cédrust, a levendulát, az eukaliptuszt, a rozmaringot és a kakukkfüvet sem szeretik igazán. Gyorsan megnéztem, hogy a leggyakrabban használt illataimban vajon megtalálhatóak ezek az összetevők, és tisztelt bíróság, jelentem, megint elbuktam. A citrusfélék rengeteg parfümömben benne vannak, cédrus is, de legalább a többi macska ellenség komponenst nem sűrűn tartalmazzák, ugye ez már fél siker. Amúgy fura, mert a citronfűért általában bolondulni szoktak a cicák, de ahogy mondják, hát a macsekokat is olyan nehezen lehet kiismerni, mint a nőket. Innen látom, hogy Richardom simán csak a kezébe temette az arcát. Persze, úgy van, jó toll a füledbe, inkább légy büszke arra, hogy ilyen két fantasztikus nőd van, mint Rézike is, én. Na jó, persze nem csak macskariogató illatok léteznek, a macskamentával átítatott illatos párna például örök kedvence Rézinek, és szép nagyokat szokott trippelgetni, utazni, amikor olyan hangulatban van, jól előtúrja ezeket a kuckójából. Would you say maybe if I would ask you very... Amit viszont Rézike érdekes módon nagyon szeret rajta, mert mi igenis kommunikálunk jó, úgyhogy ti se fogjátok a fejeteket, az nem más, mint a Coco Noir Eau de Parfum a Chanel-től. És tényleg azt vettem észre, hogy ha ezt viselem, akkor jobban dorombol és törleszkedik. Ez egy citrusokban, muskátliban, tömjénben, rózsában, szantában és vaníliában bővelkedő illat. De lehet, hogy Rézike csak tudja, hogy ezt is a férjem választotta nekem, és így akar a kis szőrgombóc még inkább, ha lehet ezt fokozni, Richard kegyeibe férkőzni. Hoppá, itt valami eltalált, és nem tudtam, hogy így fáj. Maga az illat szerintem is remek, igaz, hogy nem tartozik a top favoritjaim közé. Sajnos rajtam kevésbé tartós, mint a többi általam használt Chanel, de az az igazi csíkhúzós fajta, amivel illik szolidabban bánni. Szép klasszikus Chanel illatokról szerintem lesz még szó a későbbiekben is, és szerintem Rézikéről is. Na jó. Azt hiszem, már ennyi éppen elég belőlem. Elillanok, mint a mai modern parfümök többsége. Most csúnya voltam tényleg. Na jó, tényleg ez most csúnya volt. Ma is lehet igazán szép, átgondolt és különleges illatokat kapni. Csak úgy látom, hogy nem hemzsegnek az üzletekben. Csak úgy kecsegtetésképpen megsúgom. Vannak kifejezetten cicás parfüm tematikájú gyűjteményi darabjaim is, és ha jók lesznek, de akkor is, hogyha rosszak, egyszer esetleg azokat is megmutatom majd nektek. Ja, és itt ragadom meg az alkalmat, hogy egy nagyon kedves, a szívemnek nagyon kedves nézőmnek üzenjek a távoli Ausztráliába. A kövér öreg macskás nő beszólásodért még számolunk, ha találkozunk, te dög. Ennyi.
Imádlak. Jó, a következő találkozásunkig is vigyázzatok magatokra és egymásra is, és nem úsztok meg, nem kell félni, mert jövök még, ezt nyugodtan vegyétek fenyegetésnek is. Ha van kedvetek, ide a videó alá írjatok be hozzászólásban bármilyen jópofa mondatot vagy szövegrészletet, ami szívesen hallanátok az én tolmácsolásomban, és ha lesz közöttük, ami elég cuki, akkor a következő videómban beolvasom, természetesen a beírójának a nevével együtt. Kövessetek be a különböző közösségi médiás felületeken, nézzétek meg itt a YouTube-on a korábbi kis videós szösszeneteimet, hallgassátok meg az eddig kikerült zenei kalandozásaimat, és hogyha feliratkoztok a csatornámra, és a kis harangocskát is bejelölitek, akkor azonnal értesültök róla, hogy új videó kerül ki. Persze ezen kívül is jól esik minden támogató visszajelzés, mert mindig örömmel veszem. Na jó, nem maradt más hátra, mint láblendítés, csücsörítés, és kulturált vagy kevésbé kulturált felállás, ezt még nem tudom, majd meglátjuk, de jövök még, addig is millió csók, ölelke és piszi-puszi.